Mit csináljon az a 3 millió ember, aki Budapesten és környékén él, és majd meg makkan a hőségben? Mert menjen a Balatonra, de az M7-es szar, a marad zsúfolt, marad a bicikli. Csodálatos a táj, nagyon szépek a falvak is, és az út is prima. Aki ide eljön hobbiból, azutána megutálja, és soha többé nem fog erre jönni. Mert a gyerekek sírnak, az asszony összeveszik vele, durva emelkedők vannak. A Balatonra többféleképpen lehet elbiciklizni Budapestről. A klasszikus nyomvonal a 7-es út mellett húzódik, de ott néha kocsik között kell tekerni. Tavaly adták át a Budapest-Balaton bringautat, ami jó minőségű, viszont Etyek felé kerül. Egy eljutási versenyben teszteljük, hol érdemes menni. A 0 kilométerkőtől indulunk, János megy a 7-es mellett, mi pedig az új Budapest-Balaton bringauton, a Bubán megnézzük, hogy melyik a jobb, a gyorsabb, a szebb, vagy éppen biztonságosabb. És a könnyebb. És a könnyebb. Az első szakaszon villamossal megyünk, mert a Budapest-Balaton bringaút a város határnál kezdődik. A 41-es villamos pedig a 0 kilométerkőtől pont a Kamara erdei startpontig visz. János közben gurul a rakparton, Érd, majd a Tárnok felé. Notre époque résonne telle une porte close. Et nous, comment fait-on? Sur quelle idée l'on se repose? Notre époque résonne telle une porte close. Et nous, comment fait-on? Sur quelle idée l'on se repose? Chose que Kiko demande, le premier être que l'on regarde. Ez egy 4-5%-os emelkedő volt, ez még bírható, de azért később lesznek mondjuk már ilyen 6-7-8-10%-ba hajló részek, amik azért már elég húzósak. Szóval majd szerintem jobban fogunk izzadni, meg lihegni. Hát én már ettől is lihegek. Várj, és így kurva jó lejtő jön. Indulj meg! Hú, az első 20 kilométeren túl vagyunk, Etyeknél, ennél a Magyar Kút nevű frissítőhelynél álltunk meg. Még egy kis hidegvizet, hogy állnak az adatok. Eddig pont 20-as átlaggal jövünk, tehát minden a terv szerint alakul. Én éppen a Martonvásári kastély kertjében vagyok, Budapesten keresztül vágtam magam, Tárnok után ott már 7-esen jöttem. Itt is olykor egész nagy a forgalom, de vannak ilyen szellősebb részek is, akkor egész nyugis a tekerés. Most kezdődik az etyeki rettenetes. Igen, most jönnek a keményebb emelkedők. Hullámvasút. És a végén a kaján szói küszöbszörny. Ezt nevezem az etyeki rettenetesnek. Jöttünk egy csomót, nem tudom hány méter szint volt, de elég meredek emelkedő, és akkor itt még folytatódik a dolog. Hogy a franc? Aki ezt ide jelölte ki, annak azt gratulálok. Én ebben az évben is már 2500 kilométernél járok, próbára tesz engem is, tehát ez durva egy kicsit hétköznapi van embernek, aki nem szokott biciklizni. Lassíts felirat. 2 cickó. Ahogy a táblán olvasható, vigyázat, lassíts. 3-szor is fekvő rendőr van. Elég böszme egy tábla, észre lehet venni. De ugye ennek a résznek pont az a lényege, hogy mivel barom nagy emelkedők vannak, itt például 11%-os, rágyorsítasz, hogy lendületből tudj felmenni. Hoppá, hoppá! Na most, hogyha itt rágyorsítasz, akkor valószínűleg el is szállsz, legalábbis eddig
elszálltak nagyon sokan, rengeteg volt a baleset, viszont most az önkormányzat és az állam valamit ott barkácsolt, tehát elvileg jobb lesz, meg is nézzük. Következő. Jobb lett, mint volt, de azért el tudom képzelni, hogy valakit a bozótba végzi egy nagyobb sebességnél kanyarban. Én tavasszal mentem itt, amikor még az eredetiek voltak, az nagyon para volt, tehát az nagyon félelmetes volt, hogy nagyon magas volt, és ugye ilyen rövid is volt, tehát azt el tudtam volna képzelni, hogy ez iszonyat megdobja az embert. Most ez úgy, hogy azért tudtam, hogy mi vár rám, meg azért óvatosan jöttem, így ez élhető volt azért. De így se tűnik ez egy tökéletes megoldásnak, egyszerűen azért, mert iszonyú nagy lejtő és kanyarodik. Egyszerűen ez szerintem olyan kombináció, amiben nagyon nehéz jó megoldást találni. A Kies kajászó alapot. Beértünk kajászóra, túléltük a küszöbszörnyet, amit most már egy kicsit megszelidítettek. 39 kilométernél járunk, lassan 3 órája jövünk, és egész jó átszagot jövünk, tehát ilyen a 20-as átlag még most is megvan, és közelítünk a 400-as szinthez. És hány muslincát tettél meg? Mert itt is van, meg itt is van egy szálcélén. Szerintem a számban maximum 2 ment, úgyhogy ez nem olyan rosszabb. Neked van a szemüveged, nekem nincs. Nekem a szememben ment vagy 3, de sikeresen még lendületből kipiszkáltam. Szemüveg jó. Na jó, hívjuk Jánost. Hát én éppen a Velencei tó nyugati csücskén a kanyarbüfénél fékeztem be az előbb. Hát én 21,2-es átlagsebességnél vagyok, de ez csak amikor bringán vagyok, tehát amúgy ilyen 15 körüli az összeátlagsebesség. Van egy Petten nevű település, onnantól már van bringaút, tehát ez Baracska után van néhány kilométerrel, onnan már igazából lehet bicikli jönni, ott még volt pár kilométer. A 7-esennel azért zűrös, hogyha nagy sebességgel több autót centizget. Bármikor simán kitartom a botot, nem kéne attól még beparasztoznotok. Van még nálam egy súlyos pulzogály, az öklelő kopjám is nagy király. Oldi Miklós, Oldi Miklós. Hát csodálatos volt egyektől idáig az útvonal, biciklivel ezen a részen még nem jártam. Szerintem izgalmas, hogy vannak benne erős emelkedők, lejtők is. Hát azért ez harcedzettebbeknek való, és vigyázni is kell valóban. De hát az emelkedés és a lefelé száguldás élményét csak az lejtők és emelkedők adják. Oldi Miklós, Oldi Miklós. Beértünk Pákozra, nekem az energiám 80%-a elszállt. Én már érzem a Balaton szagát lassan. Na ne, mi még csak a velencei tavat szagolgatjuk. Forró aszfalt, tűző nap, meredek emelkedő, hát ennél rosszabb nincs. Én most Polgárdinál járok éppen, 15-20 kilométerre van a karatja. Már kezdek egy kicsit így megzsibbadni agyilag. Fehérvár az egy kicsit bonyolult bicikliszemmel, sok a flik-flak. Bemegyünk a Székesfehérvári Dzsumbujba, össze-vissza mennek a kerékpárutak, legalábbis régi emlékeim szerint. Áthatolunk rajta, és aztán már csak a Balaton van előttünk. Itt vagyunk Szabadbattyánban, a nevezetes Kulatér tábla mellett. Kula egyébként tornyot jelent, délszlávul, nem pedig azt, amire egyébként sokan használják ma, bár ugye a magyar szlengben azt is jelenti. Ekkor János már egy órája lógatta a lábát Balaton akaratján. 113 km lett, 620 méter szintemelkedés, 7 óra tekerés, 1600 kalória,
és kb. 4 liter folyadék. 85 kilométert jöttünk, 730 a szint, így állunk, és még 24 kilométer van hátra. Fogytán a lelki erőm, megpillantom ezeket a nyomvat emelkedőket, ez az út állandóan emelkedik, nem tudom hova emelkedik, lehet, hogy fölemelkedik az égbe, vagy a Balaton felvidékre, vagy az Isten tudja hova, eléggé unom mehetne lefelé is, nem? Az utolsó kilométereken vagyunk, körülbelül 8 kilométer ide Balaton akaratja. Hát, a befutó az szép, kellemes, tetszik. Balra dombok, kukoricaföld, jobbra szép autóút, gyönyörű autók suhognak rajta. Befutott a csapat. Itt vagyunk a Bercsényi strandnál. Villamosozás nélkül 109 kilométert jöttünk, 9:11 szinttel. Tehát 9:11, bassz. 9:11. Tehát 300 méter a különbség a két út Igen, között. 8 óra 40 perc volt az egész túra, és ebből konkrétan amennyit tekertünk az 5 óra 46 perc, így jön ki egy ilyen 18,9-es átlag. Akkor egészség. Illetve győztes. Hát én gyorsabb voltam. Egyértelműen. Mennyivel voltál gyorsan? Hát vagy 3 órával. Azt a rohadt.